Lacika, a reklámszöveg indul! Ide figyeljetek emberek, a legjobb dinnye Faragott Tamásnál van, a Szlovák úton. Ilyen finom. Vágjál még egyet neki, ilyen nő, vágjál még egyet. És mutasd meg, Lacika, hogy milyen kemény a héja. Vagytok ilyen kemények? Ilyen finom. Ilyen finom, Lacika? Nagyon finom. Na még egyszer, Lacika, mondd el, hol van az a dinnyés? Hol van Budapesten? Budapesten a Szlovák úton. Így. Faragott Tamásnál. Köszönjük szépen, Lacika. Jó lett? Nem tudom, remélem. Nem eszed még azt a felet, nem eszed meg? Ha? Mi fölvesszük. Neked is kéne egy reklámfilm. Én bőszen adják a karéjokat. Lacika, a dinnyevő világbajnok. Még egyet? Ne. Várj, közelít, hadd csinálj közelképet, Lacika. Egy sztárfotót. Ennyi.